Mondjuk nem gond, 2 izével föl tudunk tenni. Szevasz! De most már nem, ez a minőségi, ahogy mi is csináltuk. Hát igen. Leforrázzuk és a bőrét lehúzzuk, de most már ez kiment a divatból. Sok helyen, ja ide issza. Igen, most eszünk van. Közben szűkül a szemünk is most már. Bizony. Ja, unokázni. Na. Szerintem levegőt kell kivenni közben. Tudod, az sokat azért volt arcszünetet, mert nagy cuszlizásban levegő kell neki. De az órán kap, elvileg. De annyit nem. Annyit biztos nem. Jól van. Hát az ilyenkor pihen egy kicsit. És akkor megint folytatjuk.